Sziasztok! Van-e más is rajtam kívül, aki szereti újra felfedezni a régi idők csalijait? Esetleg olyan csalikat, amik más országokban voltak, vannak elterjedve? Ma mutatok egy olyan nagyon egyszerű csalit, amit orosz nyelvű, orosz és ukrán videókban láttam. Ott ez az egyik legjobb kárás csaliként ismert dolog. Én még olyan kárászos vízen nem horgáztam vele, ahol ez kiderülhetett volna, de dévér karika imádja, és pontyra is működőképes. Egyébként nagyon kíváncsi vagyok nálunk, vajon ismerte valahol ez a cucc? Az alaptechnika mindössze annyi, hogy búzadarát vízzel kevergetjük. A búzadara tényleg a legközönségesebb bolti búzadara. A víz nálam általában sima csapvíz, de mint minden ilyen kérdésben sokan hiszik, hogy magával a horgászhely vízével kell elkészíteni. A darához adandó víz mennyisége az annyi, amit a dara épp felvesz. Kis tapasztalatot igényel a dolog, lehet apránként is adagolni. Tragédia nincs, ha túl sok lesz a víz, lehet még egy kis darát szórni bele. De az is járható, hogy picit nedvesebb lesz az alap, és kicsit tovább tart, míg elkészül. Kevergetéskor eleinte olyan darabosan megy a dolog. Aztán krémszerűbb lesz az állaga. Mikor idáig eljutunk, érdemes félretenni pihenni. Mikor újra elővesszük, már egy kicsit sűrűbb, ragadósabb lesz. Ismételgessük ezt a kevergetés-pihentetés ciklus néhányszor. Egyébként lehet úgy csinálni, hogy sokat kevergeted, keveset pihenteted, de ha elfoglalt vagy, akkor olyat is lehet, hogy akár egy éjszakára ott hagyod és másnap folytatod. Nagyjából ezt az állagot akarjuk elérni, és itt egy kicsit meg is állunk. Itt ugyanis már csalink van. Voltaképpen ez az, amit a kedves ukránok és oroszok annyira szeretnek használni kárászra. Kétféleképpen, mindjárt mutatom. Fogunk egy pálcikát, ami lehet műanyag, de talán a fa még jobb, és kikaparunk egy kis darabkát a szmötyiből. És a pálcikával elkezdjük a szmötyit rá tekerni a horogra. Kezdjük a hegyénél, és utána ilyen 8-assal lakozatot leírva, vagy körkörösen visszük a cuccot. Látható, hogy ez így azért eléggé egy malackodás. Ennek köszönhetően jött valószínűleg létre egy modernebb módszer. Szükségünk van egy injekciós fecskendőre, nem túl kicsire. Szétszedjük, és ahogy mutatom, felszívunk ebből a szmötyiből valamennyit.
Ezt követően visszatesszük a dugattyút a fecskendőbe, kinyomjuk a felesleges levegőt, és már használatra kész. De úgy csináltunk ebből valami olyat, ami tényleg emlékeztet valami igazi csalira, ahogy mi ismerjük. Most a megoldás az, hogy a kis szmötyinket lefedjük egy pici darab alufóliával, és betesszük a mikróba. Ez körülbelül 40 másodperc egy ilyen kicsi adagnál, de ez adagfüggő is. A hő hatására megváltozik a szmötyinknek a színe és az állaga. Ha nagyjából kihűlt a cucc, akkor szépen kipiszkáljuk az üvegből, és szembesülünk vele, hogy mennyire megváltozott az állaga. Kézzel egy kicsit átgyúrjuk. Ez itt már bizony egy olyan gyúrma, ami horogálóságában túltesz a kenyérgyúrmán. Igazából teljesen alkalmas arra, hogy akár féderboton is használjuk. A lehetőségeknek azonban még nem is értünk a végére. Ez tulajdonképpen csak az alapverzió. Aki szeret kísérletezni színekkel, ízekkel, nyugodtan. Különféle sima bolti élelmiszer színezékekkel nagyon szépen meg lehet festeni a dolgot. Bors vagy fokhagyma granulátum, ilyen fűszereket simán lehet hozzá adagolni, lehet édesítőszerrel édesíteni, lehet sózni, és a horgászbolti aromákat is lehet eredményesen használni. Természetesen valamit érdemesebb a procedúra elején beletenni még a vízbe, valamit pedig a végén hozzágyúrni. Miután a cuccunk elkészült, visszatesszük a kis üvegbe, amiben készítettük, vagy bármilyen zacskóba, és mehetünk pecázni. Ha tetszett a videó, ha látsz ebben fantáziát, nyomj lájkot, iratkozz fel. Sziasztok!